Na hát, hallom, hogy kiirdették ezt a kijárási korlátozást. Úgy néz ki, hogy a magyar kormány a pánikhisztis Fóris Eszter táncát járja, szélső balos anarchista táncát járja. Ilyen lehetőség, ilyen esetben sajnos nem tudunk mit tenni, mert ugye a civil ellenállás első szabálya az államtörvényét mindig betartott. Mint? Más tenni, mint ugye második szabályhoz folyamodunk, mindig megkeresed a kiskapukat, és mindig ki is használod azokat. Más szegeket akkor. Na tehát, ami itt történt, az annyi, hogy ide is kitettem, ez a ház is az enyém. Tulajdonképpen. Egy Lónyán egy elég lepattant ingatlan, Lónya tele van ilyenekkel, egy ilyen elnéptelen nevűben levő kiöregedő falu. És hát én ezt megvettem a tavalyi éve során, és jóisten megsegít, akkor fel szeretném újítani, lakhatóvá tenni, mert én ilyen csinálok, akkor megjavítok dolgokat. És most az történik, hogy a kijárási korlátozás miatt tulajdonképpen nekem jogilag ide, mivel nem itt lakom, nem ide szól a lakcímű, nem tudok átjönni. Tehát megvédeni ezt az ingatlant nem fogom tudni. Egy esetleges betöréstől, egy lopástól, egy akármilyen ilyen fosztogatástól, ilyesmitől. És hogy nem alaptalan a félelmem, azonnal meg is mutatom, mivel nézzétek meg, hogy mit találtam a tegnap. Friss vágásnyomok, valaki levágta a kapumról a kilincset. Az állat minden est. Na már most. A kijárási tilalom ellen én tiltakozom. Tehát én szabad emberként én ezt tiltakozom, ezt ki is fejeztem. Ez tulajdonképpen jegyzőkönyvben is van véve, meg van örökítve. Most annyi van, hogy nem érdekel, hogy. De ezt az ingatlant a kijárási tilalom alatt az állam meg kell védje. Az se érdekel, ha reggeltől estig 8 zsaru fog ez alatt az ingatlan, ezelőtt az ingatlan előtt állni. Ha valami eltűnik, ha valami megrongálódik a kijárási tilalom alatt, bármilyen károm ebben az ingatlanban keletkezik. Szerintem még be sem fogom zárni, még a kulcsot is benne hagyom az zárba, vagy nyitva hagyom az ajtót. Ha valami kár keletkezik, az mind az állam felelősség. Remélem, ezt megértettél. És érdemes volna, ti is elgondolkozzatok ezen a dolgon.